A kép magáért beszél, úgy gondoltuk, hogy nem foglaljuk el az egész teret, csak a tér egy nagyobb részét. A kutya által, a kutya kép által körülve terület lenne egy olyan zárt tér, ahol ténylegesen szabadon lehet engedni a kutyákat, és mindenféle funkcióval ellátunk a teret. A többi térrészből nagyon sok mindent megtartottunk, ugye a gödört, egy gyerekjátszóteret is elképzeltünk, ami vagy megvalósul, vagy nem, ez már nem a mi érdekünk. Illetve a gyerekjátszótér alatt felnőtteknek való játszóteret gondoltunk. Az étterem és a kioszk szerepe megmaradnak, vagy még bővülne, modernizálódna, és bővülne egy kutyasoppa. A kutyafuttatót megszélesítenénk, ami szintén a tér mai funkciójának egyike, de bővítenénk szebbé formának is, nem tudom, hogy milyen probléma vele, de a kutyások majd elmondják. És akkor innen, és a zajvédelem érdekében a sövény menne a fő tér körül, a fákat természetesen megmentenénk, semmilyen átalakítást nem szenvednének, sőt, ha kell, akkor újra ültetés következne, és most átadom a kutyásoknak a szót. Az alapforma az abból az ötletből jött, hogy mi megnéztük a teret, a térnek a rajzait, és mégis egy kortárs modern tér. Egyetlen kirogó elem volt ez a kút, ezt megpróbáltuk integrálni a megoldásba. Illetve egy zavaró elem volt, ami ez a rajta sincs, ez a Budapestály, amit szintén alternatív helyszín javaslattal a Margit-szigetre számítottuk, igen. És tehát megpróbáltuk a mostani rajzolatból egy ilyen kutyaszerű figuratív, degalmatikus formát rajzolni. A kutyának az egyes testrészei azok különböző funkciót látnak el, például itt ez a H betű, ez a rövid idejű kutyahotel, tehát aki bejön vásárolni, az le tudja rakni a kutyát, és esetleg egyéb szolgáltatásokat is tud rendelni hozzá, mint itt a fürdető, mi az? A fürdető az a fürdető az itt van, igen, a szökőkút körül. Különböző jellegűre osztottuk fel az egész, tehát tulajdonképpen ez a kutyaforma, ez a kutya kibővített kutyás részt. Tehát itt alacsonyabb kerítés van, ezt kékkel jelöltük, és elvileg az egész parkban lehet kutyával sétálni, tehát nincsen kitiltva a kutyák, de ahol nincs kerítés, ott csak pórázon lehet tartani a kutyákat. Itt ezek a lábak, ezek ilyen beszélgetős nyugodtabb részek, ezek kötik össze a középső teret a járdákat, a főútvonalnal, illetve a futtatóval és a kioszkkal. Itt a kioszk, ennek ez a része, ez a cukrászdás presszós része, ez lábakon áll, tehát a felső szintet használják kereskedelmi egységként, és ezért a lábak mentén folyamatosan cserélődő ilyen örökbefogadó standokat helyeznénk el, ahol a örökbefogadható kutyák képei mutatnánk be különböző egyesületek és menhelyek. Ja, itt a nagyon fontos kis pontok, ezek a környezetbarát alapanyagú kutya kakigyűjtő, és onnan lehet szakítani egy ilyen kis zacskót, de az sem műanyag, hanem papír alapú, ilyen tálcás rendszer. Valami kihagytam? Hát igen, a legfontosabb a tér, ja, a bocsánat, kutya játszótér, ami teljesen átalakulna, tehát az nem tartottuk meg a talajt, hanem mélyítés, magasítás, dombkikész, kialakítás. Tehát tulajdonképpen ilyen ability pályára a kutyáknak, és mindenféle bujkálás, egyensúlyozás, átugrás, különböző tréning módszereket is lehet itt oktatni, megtanítani. Tehát ez egy ilyen kis játszótér lenne a kutyák számára.
Hát körülbelül. És itt vannak az átjárások a különböző terek között, tehát lilával jelöltük, és itt egy magasabb kerítés, a kerítés pedig alacsonyabb, egy ilyen 80 centis, egy méteres kerítést jelölt. Tehát azért figyelni kell azokra a kutyákra, akik szeretik ezeket átugrani, vagy átvenni a határokat. Van még a gyerekjátszótér, a másik mondtok. Azt az elején veszik. Az elején mondtam, kicsit idősebb. Ja, tényleg, jó. De egyébként itt is nyugodtan lehet a gyerekekkel együtt játszani a kutyákat, mert ezen a cél, hogy integráljuk a különböző rétegeket, vagy különböző részeit a belvárosnak, hogy felhasználók részben. Annyit tennék hozzá, hogy ahhoz, hogy ugye itt legyen tisztaság valamennyire, akkor ugye bevonjuk a gazdákat is, de fontos az, hogyha szeretnék egy olyat is, ami egy ilyen public tér, hogy felhívna figyelmet a örökbefogadandó kutyákhoz, hogy felhívna figyelmet az ő szükségleteikre, ezért ezt a éttermi részt, illetve ilyen cukrázó vagy éttermi részt, ezt úgy fejlesztenénk ki, hogy természetesen bemehetnek ide is a kutyák, és nekik lenne olyan, hogy kutyatányérunk, meg kutyaennivalójuk, meg kutya minden. Tehát hogy tulajdonképpen egy egységben lennének, nincsenek elválasztva az, hogy kint kell hagyni a kutyát, vagy pórázon kell tartani, hogy be tudna ebbe a helyzetbe menni. És ő is így ugyanolyan rész, és így, tehát ez tulajdonképpen egy ilyen jogi formula, és szerintem, hogy joga van neki is bemenni ebbe a térbe, hogy ne legyen így kitiltva, hanem neki legyen joga, hogy bemenne. És hogy mivel hogy ez egy elég sok financiális dolgokat is indukál, ezért például a kutyafodrászat, meg a kutyamanikűr, meg a kutyahotel, tulajdonképpen ez nem egy, ez egy pénzdíjas dolog lenne, tehát ez bevételi forrás is lehetne, azon kívül, mivel hogy ugye ehhez a sokhoz, mivel ez egy dizájnos dolog, tehát ha egy ilyen kávézót képzeljétek el, ami nagyon dizájnos, és ugye a kutyának is megfelelő dizájn tányér kell, ezért tulajdonképpen ez így, tehát ez egy innovatív tervezési rendszer része, amikor kifejlesztünk olyan magas színvonalú kutyatányért, amit utána el lehet adni például ebbe a shopba. Tehát ebben a shopba nem csak ilyen kutya ennivalót lehetne venni, hanem olyan dolgokat is, ami tulajdonképpen a kutya tartásnak az innovációjáról szól. Na most ez a medőzve is lehet ön is, hogy valamennyire lehet támogatni, és akkor ebből befújó összeget át lehet vinni arra a szociális részre, ami arról van szó, hogy az örökbefogadást promotáljuk. Szóval az egész tulajdonképpen egy olyan rendszer, ami egyfelől szociális, másrészt innovatív is, pedig tulajdonképpen egy ilyen humanitárius rész így a kutyák felé. Amit még itt említettél, hogy az örökbefogadásnál természetesen ezt is lehet úgy vinni, vagy ezt úgy fogjuk fel, mint egy galéria, egy kortárs galéria, csak a kutyák a témája. Tehát, hogy ugye, mivel, hogy... Hallottam rá az a kiállítási anyag, ezek lehet az is azokat a kortárs, mi ezt ennek a munkáját gyűjtjük be, mondjuk az egyik tálaton, ahol a kutya ábrázolások vannak. És akkor lehet egy olyan, amikor például a barokk festészetben megjelenik kutya ábrázolások, tehát egy másik prototípus időszakos kiállítás is lehetne, és persze fotók is lehetnek arról, hogy a kutyák hogy élnek, tehát fotókiáltás is lehet. Tehát tulajdonképpen én azt gondolom, hogy ez azért nagyon érdekes, mert hogy egy olyan célközönséget szólít meg, ami összefogásra igényes, hiszen a kutyatartóknak van egy nagyon erős ilyen kohézió, amikor együtt sétáltanak, együtt a kutyát megbeszéljük, hogy mikor vele. Sőt, ugye még volt egy nagyon jó ötlet, és ezt nem írom ki, hogy ez a tüzelő rész. Ja, igen. Hát, hogy én arra gondolt, hogy egy színformát lehet, tehát ott van a fedeztetésnek, ott a tüzelő kutyáról tovább lehet megírni, mert ugye ők, akik átszakítják a kerítéset, akkor nekik annyira szállítom. És akkor, hogyha már tovább megyünk, akkor abszolút lehetne erre egy ilyen reality show-t, és akkor lehetne ezt promotálni
volt Angliában, hogy malacokról készítették ilyet, tehát ilyen, és akkor ezt nézték a tévénézők, és akkor így, ez ilyen családregó lehet, tehát hogy így lehet ezt. Most úgy ezt nem tehát, hogy ez egy nagyon sok olyan dolgot behoz, ami abszolút olyan, hogy tőkét is termel, és a fenntarthatóság az így nagyon megvan. Igen, a fenntarthatóság az alapanyagokban is előjön, tehát itt is az Ability Parkot olyan anyagokkal terveznénk, amelyek a tőjátékokat terveznénk, amik újra felhasznált anyagokból készülnek, és újra gondolt reti funkcióktól megfosztott tárgyakat is betennénk, például az ilyen elhasznált gumikat, meg hasonló eszközöket is, vagy tárgyakat is lehetne használni alapanyagként. Másik, hogy itt látjuk ezeket a burkolatváltásokat is, tehát ezek a hatávonak, ezek, hogyha nem kerítések, akkor jelzik azt is, hogy ott más funkciójú terület van, meg más borítású. És most fontos, hogy nem fosztanánk meg az eredeti látogatókat sem. Ugye sok mindent lehet állunk, de például kutyaruhát is, és hogy ez így, van egy olyan célcsoport, akik nagyon nagy gondot és pénzt fordítanak arra, hogy megfelelő szerveje legyenek a kutyájuk, ezért ilyen kutya divat bemutatót is lehet csinálni, itt pont van egy ilyen rész, tehát különböző programokkal lehet, és akkor mindenki, és akkor persze nagy motiváció lesz, hogy a legújabb trend kutyaruhát is meg tudja venni a shopban, és ezáltal még jobban tudja a kutyáját vinni. Tehát, hogy ugye a szépségbemutató, vagy hogyha ő is éppen, aki itt dolgozik, hogy is ilyen kutyahajlásban, ilyen kutyakozmetikában, akkor ő is meg tudja mutatni itt ezen a programon, hogy éppen milyen jó trendek szerint választották ki a tehát, hogy frizura, igen. Tehát, hogy tulajdonképpen egy nagyon élő dolgot szeretnénk, hogy a park és a társadalmi szerepvállalás az így maximálisan legyen minden egyes tekintetben. Szintén a fenntarthatóság azt akarjuk azért, hogy a személyzet az hogy épül fel, tehát hogy érintettük itt már a tüzelőkutyák és egyéb programokat. Az aki például, hogy hány fős személyzet az, aki mint egyfajta gondnokként akár a rendet, akár a tisztaságot felügyeli, tehát hogy én a kisgyermekemmel bemegyek, akkor ne kutyabumi között kell ilyen esetben. Mivel ezek alapítványokhoz kapcsolnak, azért úgy gondoltuk, hogy ezt átvállalják, tehát hogy az alapítványokhoz költjük az önkéntesek és az alap. Tehát az önkéntesek vállalnának különböző munkákat, illetve... Hát ezt nem mondod, az én iskolásokat, tehát a kutya tulajdonosoknak a parkhasználatának szabályok azok. Igen, illetve... Vannak olyan magánterületek is, amiket időnként bérbevesznek itt a tulajdonosok az önkormányzatoktól, tehát lehetnének ilyen önszerveződő csoportok is a tulajdonosok részéről, akik vállalják a felügyeletet, a tisztántartást az önkéntesek mellett. És mondjuk ők felügyelnek arra is, hogy ne kerüljön vadak kutya a kórház nélkül részletet, akkor azt különítsük el valahol, mert vannak olyan kutyák, akik nem igazán összeférhetők a többivel, tehát ők felügyelnék folyamatosan az zárt résznek rendjét is. Meg szerintem abban is sok pénz, hogy a kutyasoknak a tulajdonosa, a fodrász és manikűrös tulajdonosa, meg a hotel tulajdonosa, ugye, hogyha ők valamennyi pénzt kap, tehát hogy ők bérelnék, ki tudom bérelni. Elvileg ez is menne vissza. Várjunk, hogy ki ezt mondjuk. Hát az önkormányzatról. Igen, átadjuk össze a díjasoknak. Az önkormányzatról. A további döntésig még hiány jön, még további kérdésig. Feltenni a projekt dolgozóinak, köszönöm szépen. Tehát a nyugkert azért létesülne, hogy a nyugdíjasok ne érezzék kutyáunknak. És tudjuk, akkor tudjátok sütni nekem, remélem, hogy itt mindegyik jutott jól lállát. Tehát a nyugkertnek az alapvető gondolkodás az pont a nyugdíjasoknak a látásmódját tükrözi, azaz a meglévő értékek megtartása, nagyon költséghatékonyan, költségtakarékosan, és egyben olyan értékek mellett, mint az integrálás. Tehát a nyugkertbe bárki bejöhet,
megfelelő pénz lefizetése ellenében, kivéve a nyugdíjasok és a gyermekek, az ő unokáik. Például így bevétel származhatna a turistákból, és a turistákat az vonzaná ide, hogy mi minden történik itt a nyugkertben, és milyen önfenntartó rendszert hoztak ők létre. Mert azon kívül, hogy itt megérkezve a József Attila utca, azt hiszem foglalik helyet, ebből az irányból, vagy bármelyik másik irányból, rögtön olyan csábító útvonal vezet a park belső részeibe, ami nem kemény burkolat, és nem is csúszós, hanem amin jó dolog futni, és ez egy gumiörleménynek a újra felhasznált anyagból készült gumiörleményes térkőből készült. A meglévő épületekbe elhelyezkedne természetszerűleg a elsősegélynyújtóhely, mindjárt a bicikli fogadó rendszer mellett, ami természetesen fedett lenne. Itt kapna helyet egy olyan közösségi konyha, ahol a nyugdíjasok versenyt főzhetnének, és a saját maguk által megtermelt kertben, ahol a saját maguk megtermelte fűszernövényekkel idesítik a csodálatosabb, nem csodálatosabb ételeiket, egymást megtalálhatnak, különböző díjakat is ajánlhatnának fel számukra társadalmi szervezetek, hogy a főzőversenyekben kiváló embereket megjutalmazzák, de ugyanakkor itt lenne nyugalmas teázó, és lenne egy nagyon jó kis bütykölő helység, ahol a nyugdíjasok azt érezhetnék, hogy ők nem a társadalomnak a már nem kellő hulladékterméke, akire már senkinek nincs szüksége, hanem pont ellenkezőleg oda beülhetnének, és ott ki a saját szakterületének megfelelően referálhatnak különböző dolgokat, elláthatnak különböző funkciókat, és roppant jól érezné magát ezen közben. Nem csak ő, hanem a szomszédos épület, tehát az épület további részében itt kis mini színház, mozi és show hely, mondjuk, nem tudom, ezt már felejtettem, hogy mi csoda, társasjátékozó. Igen. Emellett minden egyes fát meghagynánk, az tuti, sőt a fákra még kalandparkot is telepítenénk, mert az unokák sokkal szívesebben vannak akkor a nagymamával, a papával, ha izgalmas helyekre jönnek velük. Márpedig ez egy roppant izgalmas, nagyon vonzó hely lesz, ez tuti. Ahol nem csak az történik, hogy meséljenek és beszélgetnek a felek, hanem olyan nyugdíjasok is lennének itt, akik pénzért szívesen mesélnek idegen gyerekeknek is, míg az anyuka elmegy fodrászhoz, bankba, OTP-be és más egyéb helyeken különböző unalmasabb elfoglaltságait lerendezi. Tehát itt olyan megbízható bácsitől nénikre hagyhatnánk rá, akik vigyázó szemüket nem csak Párizsra vetik, és így garantáltan remekül fogják érezni magukat. De nem csak ők, hanem vannak nagyon aktív nyugdíjasok is, akik esetleg az unokáikkal együtt szeretnek sportolni, vagy egymással, és őnekik is lenne itt remek jó sportpálya. Mindenütt fedett padok lennének, hogyha jön a baláb eső, akkor nehogy vizes padra kelljen ülni, ami egy későbbi felfázás, hújja, kurut, stb. Magva lehetne. Ez itt mi is? Hát ez is a közösségi kert. Kinek nagyobb paradicsom. Így van. Tehát a közösségi kert. Így van, tehát ez a kert, ez a nyugkert nem csak az oxigént termelni meg a városnak, hanem egy szoros értelmében, szó szerinti értelmében táplálék forrása lenne itt egy jó közösségnek. És az egészség az nem csak a mozgás és a jó levegő és a fák közötti üldögélés és sétálgatás révén valósulna meg, hanem lenne itt szauna,
és úszoda a gyógymedencében természetesen, és a fák között bizonyos helyeken teljesen alternatív módon oda akasztja magának fel a nyugdíjas, a függőágyat, ahová csak szeretné, ami egyben szintén bevételi forrás, hiszen a turisták ezért még kemény valutában fizetnek. A nyugdíjas turisták? Igen, a nyugdíjas turisták is, a német nyugdíjas turisták dupla áll. A németek azok különösen jó nyugdíjasok. Sokan is vannak időskorúak és jól ellátottak valutával. Tehát csak a magyar turistának van, vagy a magyar nyugdíjasnak van. Így van, a magyar nyugdíjasnak minden. Ha esetleg valamit kihagytam, segítsetek. Nekem... Ja, a szoborparkot azt elfelejtettem mondani, hogy természetesen a nyugdíjasok között rengeteg művész is van, meg az unokáik között is, és itt lehetőség lenne arra, hogy a sétány mellett mindenütt elszólva a szobrokat megláthassák, ezek olyan szobrok lennének, amik részben mobil szobrok, tehát nem feltétlenül földön állók, és így elfoglalnák a helyet az értékes növényzet elől, hanem például függő szobrok is. Mindenféle stílusnak utat adnak, a Budapestnek ezt a romantikus stílusát, ami integrálja magába az összes korábbi stílust, ez ennek helyet adnának. Tehát itt bárki bármilyen stílusban alkot, annak időlegesen legalábbis mindig helye van. Pénzügyi értelemben szeretném kérdezni, hogy ez egyik komplexumként lehet például a turista vált egy napi jegyet ide a Junkertbe, vagy pedig a különböző szolgáltatásokért bérletet is válthat akár. Tehát, hogy ez hogy működik? Ez, igen, szerintem ebben bérletet is válthat feltétlenül. És amit még nem elfelejtettem említeni, hogy itt a turista biztonságban is van, mert kamerák figyelnek, és biztonsági őrök is vannak, hogy mindezek a dolgok, amiket ő itt használ, olyan bérletet is válthat, hogy mondjuk ide érkezik egy spanyol turista, és az ő spanyol konyháját szeretné megmutatni, és rendezhet itt egy spanyol este, gyakorlatilag így integrálva az ő kultúráját, ez egy multikulturális térség lenne. Akkor itt azért a fenntartás az lényegesen nagyobb stábot igényelne, mint a kutyás park részén, hogyha jól értem, tehát a kommunikációja az maga több nyelvet igény, több nyelvű kommunikációja lenne, és akár a turinformokkal össze kapcsolódva. Nem kivált természetesen ilyen jellegű összefogás is, és a nyugdíjasokban felhalmozódott hatalmas több évtizednyi tudás és nyelvtudás, itt most kiteljesedhet, nem eljött aztán mindenféle nyelven nagyon engem módon. Tehát akár önkéntesség programot is el tudnának képzelni akár, arra, hogy idegen vezetői szolgáltatásokat nyújtsanak. Sőt, akár fordíthatnának itt pénzért természetesen, ami... Hú, ezzel lehetne kapcsolni az új nyugdíjas munkavállalókat, közvetítői szerepet is. Meg kimaradtam azt elfelejtett, hogy ott a centrumban van az a mozi, a Bogárnak, de egy multifunkciós ilyen kultúr, ilyen klubok, ilyen klub, mint tudom én, kártyagyúr járt, de nem azt elfelejtett, hogy mondom, hogy ott az elején azért van egy ismertetés, amit mondtak, hogy az eredetére, a múltjáról ilyen archív, azt meg lehet tekinteni, most akár régi filmek, vagy ilyen fotók, tehát az mindenképp, hogy milyen volt, hogy arra biztosítanánk, hogy az egyik turisztikusok megépítettek. Szóval az egy központi részlet. Igen, és nem csak a testet edzük itt, mert ahogy mondtad, a sakkot is, és a művészeti tevékenységet, és ebbe a blokkba, járjutott tér és egyébe. Igen. Köszönöm. Csak kutyások, kérdés van?